a harmadik sorozatot. Lesz vagy 14 futam, lesz jó sok oda-vissza utam, hozom a földőket, viszem el. Hát, én ezt nem viszem el. A harmadik turna ment, vetni 2 szezon jól lement. Voltak bajnokok, voltak lassú, ezt meg mindjárt megnyissuk. Gyerünk, az öreg szép, pumpa, hogy ne lenne a bringangyalnál. Haver, ez tök hülye, megkérdezte, hogy van-e pumpa, hát még jó. Mindig van pumpa nálam, ezért hordok magasan az állam. Gyerünk, egy kicsit fáj a vállam, Benjo, jó vagy? Jó vagy nálam, szép? Milyen leszel idén? Ha ledobod egyszer a égszíjat, akkor kicsávod, hallom, most már Z ellenes égszíj van. Oké, skacok, elindítjuk lassan. Mondom, hogy az első futamra készüljenek, és a 3, 2, 1, sprint! Oké, Benjo bestartolva nem volt. Zébe van kihőzve. Gyerünk Zé keményebben, erre a Zé tartol. Nagyon jó, mindjárt megvan a fele Zé. Gyere, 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 gyere. Most van meg a fele, most fordul az utolsó 2-5-ben, tartsa Zé. Nagyon jó idő, 16 másodpercnél vagy, ebből jó idő lesz. Gyerünk, gyerünk, forras, keményebben, keményebben, keményebben. Mindjárt meg vagy Zé, gyere Zé, gyere. Nagyon jó idő, meg 23-as. Gyere Benjo, gyere Benjo. Jó ötletek Benjónak, gyere Benjo. Most fordulj se fele rá, ott útra. Ott meg el a gyár, most megfordulunk egy jobbos. Gyere, gyere Benjo, gyere. És benn van. Lassú kezdés. Oké, megvan az első idő, egyelőre 23-7.